Újra szeretettel köszönt az erdélyi kronikás. Ma tovább folytatjuk az erdélyi történéseket az 1848-49-es szabadságharc és forradalom idején Erdélyben. Ez már ebben a témában a 4. rész. Berde Mózes. Háromszéki kormánybiztos irányításával Háromszék már október utolsó hetében készül az önvédelemre. Tekintettel Brassó közelségére és Puckner csapatainak közeledésére, ezért a szék határait megerősítették nemzetőrökkel. A védelem megszervezésére több székgyűlést is tartottak Sepsiszentgyörgyön, ezek közül november 12-én elutasítják Pucknernek a szándékát, hogy Háromszékre császári csapatokat és román népfelkelőket küldjön. Ezt üzenik neki. Idézem. Tisztelettel felkérjük. Excellenciádat méltóztassék értesíteni minket, igaz-e az, hogy sorkatonassággal és olán népséggel intéztetett székünk megtámadni? És ha igen, miért? Idézet vége. Ha megtámadják Háromszéket, akkor a polgárháború felelőssége a támadóké. November 16-án újabb székgyűlés volt, amelyen azt vitatták meg, hogy érdemes-e ellenállni, vagy sem. A székelyek katonatisztjei azt bizonygatták, hogy tüzérség és lőszer nélkül semmi esély nincs. Ekkor Gábor Áron beleszólt a vitába, és ezzel eldőlt annak sorsa. Ezt mondta Gábor Áron, idézem. Uraim, hallom, hogy a főtiszturak azt mondják, meg kell hajolnunk az ellenség előtt, mert nincs muníció, nincs ágyú. Uraim, ha csak ez a baj, úgy én mondom, hogy 2 hét alatt lesz ágyú, lesz muníció, amennyi kell. Idézet vége. 2 hét múlva Sepsiszentgyörgy főterén kipróbálták Gábor Áron első ágyúit, és ugyanekkor döntöttek a fegyelem megszilárdítása céljából a parancs megtagadó vagy szökevény katonákat halálra fogják ítélni, akár csak az árulókat. Közadakozásból és beszolgáltatásokból teremtették meg a háromszéki haderő felfegyverezéséhez, élelmezéséhez és ruházkodásához szükséges keretet. És úgy körülbelül 100 000 lakosú Háromszék mintegy 10 000 fegyverest állított ki. Jellemző, hogy az ágyuk öntéséhez sok település önként ajánlotta fel temploma harangját beolvasztásra. A háromszéki székelyek szülőföldjüket védték a jobban felszerelt császári csapatokkal szemben, akik november utolsó napjaiban támadtak először, és a hídvégi csatát Gábor Áron két elsőnek készült ágyúja döntötte el. A továbbiakban, a további csatározásokban a székelyek jelentős eredményeket értek el, és a több ezres császári katonaság nem tudta bevenni Háromszéket. Ezért parancsnokuk
Gedeon tábornok Szebenből kért segítséget, amikor őt Puckner állandóan azzal sürgette, hogy foglalja már el 3 széket, mert a császári csapatok Erdélyből Nagyvárad irányába kellene támadni, hogy a magyar forradalom seregeit hátulról is meg tudják rohanni. Decemberben újabb császári csapatok iderendelése miatt a székelyeket csatát vesztettek ugyan, és arra kényszerültek, hogy fegyverszünetről tárgyaljanak. De miután január elején üzenetet kaptak és biztatást Bem tábornoktól az ellenállásra, újult erővel folytatták küzdelmüket. Ezekben a hónapokban Gál Sándor lett egyre inkább 3 szék katonai vezetője. A korábbi tisztek egy részét félreállították megbízhatatlanságuk miatt. Kossuth 1848. december 1-én nevezte ki a lengyel forradalmárt és szabadságharcost, Bem tábornokot az erdélyi hadak fő parancsnokává. Ekkor a tartományból kiszorult erdélyi csapatok maradványai Partiumban állomásoztak, főleg Csucsa, Szilágysomlyó és Nagybánya központokban. És készültek az Erdély belsejéből kitörni készülő császári csapatok támadásának fogadására. Bem már Erdély felé közeledve Nagyváradon kiáltványban fordult a tartomány lakóihoz magyar, német és román nyelven, amelyben a jogegyenlőség, vallási és nemzetiségi egyenrangúság mellett foglalt állást. S kérte, hogy aki úgy érzi, hogy a jogai sérülnek, az panasszával hozzá forduljon. Idézem. Ha valaki ezen az ország kormánytól biztosított jogokban megsértettének, azonnal forduljon hozzám, és rögtön igazságot fogok nyerni. Idézet vége. Bem még később is több kiáltványban fordul a lakossághoz. Közkegyelmet ígérve azoknak, akik leteszik a fegyvert, és szigorúságot azoknak, akik dacolnak a törvénnyel s az ő rendeleteivel. Ő és katonái szabadságot hoznak, s meg akarják szabadítani az országot a zsarnokságtól. Emellett a korábban megvert erdélyi seregrészeket összegyűjtötte, újjászervezte, s visszaadta az önbizalmukat. December közepén vették fel először a harcot e csapatok Bem vezérlete alatt a támadó császári csapatokkal, akiknek a fő célja az volt, hogy Nagyváradot elfoglalják, és hátba támadják a Debrecenbe visszavonult magyar kormányt és forradalmi vezetést. De az nem sikerült, mert Bem vezetésével a katonák megtáltosodtak. Visszaverték a császáriak támadását, és Csucsa, Zila, Nagybánya irányból ellentámadásba mentek át. S Dés visszafoglalása után december 25-én bevonultak Kolozsvárra. Hosszú idő után ez volt az első katonai siker, amelyet a forradalom seregei elértek az ellenforradalommal szemben. Ugyanakkor Kolozsvárról már jobban át lehetett tekinteni Erdély belsejének eseményeit is. Bem Kolozsvárról újabb kiáltványt intézett Erdély lakóihoz, majd Beszterce irányába támadott, s visszafoglalta azt is, és Urbán alezredest, a naszódi határőrezred parancsnokát
legyőzte és kiűzte Erdélyből Moldvába. Ezzel Észak-Erdélyben az ellenforradalomnak egy fontos hátországát vonta ellenőrzés alá. Az 1848-as év vége Erdélyben meghozta a forradalom számára a kedvező fordulatot. Bem januárban Marosvásárhelyt szabadította fel, majd Gálfalvánál megütközik Puckner tábornok főerőivel, és győzelmet arat. És innen próbálkozik Nagyszeben ostromával is. Szeben nem csak az osztrák katonai parancsnokság központja, hanem a testületileg császárpárti Szászoké is, és a Román Nemzeti Bizottságnak is itt volt a székhelye. Ez az ostrom még sikertelen, de a császáriakat érzékeny veszteségek érik, s nem tudják terveiknek megfelelően Erdélyből hátba támadni a forradalmi Magyarországot. Sőt, a császáriak már ekkor az oroszokhoz fordulnak. S Havasalföldet megszálló orosz csapatok egy része már ekkor bevonult Dél-Erdélybe, például Brassóba és Szebenbe, és a továbbiakban nyíltan a magyar forradalom ellen harcolnak, anélkül, hogy hadi állapot lenne a két ország között. Bem tábornok jóval kisebb erővel rendelkezik egyelőre, mint a császári csapatok, román felkelők és első orosz intervenciós egységek. Ezért azoknak még volt erejük ellentámadásba menni, és február elején Vízaknánál, Százsebesnél még súlyos csatákat vívtak Bem seregei ellen. És Dévánál is és Brassó közelében is támadták a kisebb magyar seregrészeket. 1849. januárjában a román népfelkelők kegyetlenül elpusztították Nagyenyedet, és még néhány környező magyar falut is. Enyeden a kollégiumot s a házakat felgyújtották. A templomokat elpusztították, s a város lakosságának jelentős hányadát, aki nem menekült el, mind lemészárolták. Éppen Enyed pusztulása követelte meg, hogy a népfelkelőkkel szemben határozottan fellépjenek. Erdély új kormánybiztosa, Csányi László teljhatalmat kapott a visszafoglalt területeken, hogy indítsanak vizsgálatot az elkövetett magyar ellenes vérengzések tetteseinek kiderítésére, elítélésére és az elrabolt értékek visszaszerzésére. A felállított rendfenntartó egységek sok esetben törvényesen felléptek a népfelkelőkkel szemben. Bár olyanra is volt példa, hogy ezek tagjait személyes bosszú vezette, mert családtagjaik estek korábban a népfelkelők áldozatául. Ezek a túlkapások is elítélendők, de távol álltak a népfelkelők által korábban elkövetett kegyetlenségektől. Bem tábornok közben szakadatlan folytatta a harcot az őt támadó erős császári csapatokkal. Az 1849. február 9-én vívott Piski csata, ez Szászváros közelében van, egy katonai szempontból jelentős híd megtartásáért ismét kedvező helyzetbe hozta a forradalom ügyét Erdélyben. Bár még több mint egy hónapig tartott a császáriak szinte állandó támadása Erdély központi részei, s a Bem vezette fősereg ellen. Urbán alezredes visszatért Moldvából, és visszafoglalta Besztercét és környékét.
s uszító röplapokkal próbálta a maga oldalára állítani a szászokat és a románokat. S hogy ellensúlyozza az erdélyi kormánybiztos Csányi László és Bem tábornok kiáltványait, amelyek jogegyenlőséget és törvényességet ajánlottak, s megbékélést és megbocsájtást, közkegyelmet azoknak, akik leteszik a fegyvert. Szemelvény Urbán kiáltványából. Idézet. Felhált szászok és románok, le minden parti tüttökkel, hiszen nektek a csend és rend minden barátinak könnyű dolog az ellenséget megverni, elfogni, s ha szükséges megölni. Ezt tennetek valóban szükséges, mert különben mind koldusokká és rabszolgákká lesztek, s nem lesz soha nyugalmatok. Idézet vége. Az ellenforradalom erői még a megtévesztéstől sem riadtak vissza. Csak hogy fenntartsák elnyomó uralmukat, s a mindenki számára szabadságot hozó forradalommal szemben kihasználják a román nép tudatlanságát, előítéleteit és a korábbi erőszakosságok elkövetése miatt érzett bűntudatát. Bem tábornok Urbán betörésének hírére Beszterce ellen vonult, s közben csatlakoztak seregéhez székely egységek, amelyek előzőleg megvédték 3 széket, s később újabbakat is felállítottak. Bem további csatáiban bátran támaszkodhatott a székelyek hősiességére és elszántságára, mert megszolgálják ők a vezér által beléjük fektetett bizodalmat. Még valamivel előbb Bem tábornok Gál Sándort nevezte ki a székely haderő főparancsnokának, a Székelyföld a következő hónapokban igen fontos hátországa lett a tábornok erdélyi hadműveleteinek. Bem seregei kiűzték Urbánt harmadszor is Erdélyből Moldvába, és mivel a tábornokot aggasztotta a vidék, Beszterce-Naszód, lakosságainak ellenségeskedése egy jelentékeny haderőt hagyott hátra a Kárpátok szorosainak védelmére. Feloszlatta a naszódi határőrezredet, s szándékában állott, hogy a határ védelmére ide is a székelyeket telepítse. Ezután visszafordult a Huckner tábornok vezette császári főerők ellen, s Medgyes meg Segesvár térségében többször is felvette velük a harcot. Majd ellenfele figyelmetlenségét kihasználva egy meglepetésszerű támadással Nagyszabent vette ostrom alá, és március 11-én el is foglalta. Napokon belül Brassóba is bevonult, és az osztrák és orosz csapatok fejveszetten menekültek Erdélyből Havasalföldre. Ezzel Bem tábornok erdélyi győzelme teljes volt. Csupán 2 igen erősen védett vár, Gyulafehérvár és Déva maradt a császáriak kezén, és a román népfelkelők a természetes erősségnek számító hegyvidéket, az Érchegységet birtokolták. Március végére tehát Erdély Bem tehetségének és az erdélyiek, főleg a székelyek hősiességének köszönhetően felszabadul, és az erdélyi sereg a bánság felszabadítására indul. Hogy ezzel is megkönnyítsen a magyar seregek helyzetén, amelyek ezekben a napokban kezdik meg a dicsőséges tavaszi hadjáratot. Így összefoglalva a mai részben megtudottakat, azt mondhassuk, hogy 1848. novemberében
Az ellenálló háromszék kivételével egész Erdély a császáriak kezébe került. Ahol székely ellenállás jelentős osztrák és román népfelkelő erőket lekötött. Bem tábornok decemberi határozott fellépésével visszaadta a győzelembe vetett hitet, és az ellenséget nem csak szétverte, hanem demoralizálta is. Márciusra Erdély felszabadult, példát mutatva ezzel arra, hogy az ellenség elegendő elszántsággal és jó hadvezetéssel legyőzhető. Ezzel elősegítette a magyar forradalom tavaszi sikereit is. Tehát ez volt a szabadságharc és a forradalom erdélyi történéseinek a 4. része. Rövidesen következik az 5. Úgyhogy ezt is szeretettel ajánlom figyelmetekbe. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Minden jót!